Sziasztok! Nagyon sokan idegenkednek mai napig attól, hogy indukciós főzőlapot vásároljanak, és ennek pedig az oka a legtöbbször az, hogy egyáltalán nem tudnak róla semmit, vagy amit tudni vélnek, az nagyon messze áll a valóságtól, az igazságtól, úgyhogy ma ezen fogunk segíteni, mégpedig úgy, hogy nem csak bemutatok működés közben egy indukciós főzőlapot, hanem akkor, ha már így van, akkor már főzünk is, nem igaz? Tegyünk is egy jót. No. Tehát akkor ez a csodálatos példa, ez a Duras márkájú főzőlap. Erről azt kell tudni, hogy ugye ez egy két zónás történet, itt van a másik. Nem véletlenül tettem egyébként ide ezt a cuccot, erre majd később rátérek, hogy miért. Ugye az indukciós főzőlap hogyan működik, ez az mágneses indukció elvén működik, ami azt jelenti, hogy önmaga nem forrósodik fel, tehát egész nyugodtan most ezt fogom bekapcsolom. Azért van külön kapcsolója, mert ennek valódi standby módja nem nagyon van. Ez a standby mód, amikor gyakorlatilag kvázi be van kapcsolva, működni nem működik, de mégiscsak fogyasztja az áramot, semmi értelme nincsen, ezért kapott egy külön fölkapcsolót, amivel le lehet kapcsolni. Szóval most bekapcsoltam, és akkor, hogyha bekapcsolom, és azt mondják, hogy 1600 watt, akkor ugye eleve erről jelez, mert nincs rajta mágnesezhető edény, ugye? Mágneses indukció elvén működik, tehát mágnesezhető edény kell rá, másik pedig az, hogy nyugodtan rátette az ember a kezét, semmi nem fog az ég egyet a világon történni, mert nem melegíti magát a lapot. Tehát ugye ezen egy hőkezelt üveglap van, ki is kapcsolom, hogy ne sípoljon itt nekünk, de abban a pillanatban egyébként most bekapcsolom vissza, nézzétek, abban a pillanatban, hogy mágnesezhető edényt teszek rá, ugye már is tisztán látszik, hogy elkezdte melegíteni. Van is ennek most egy kis hangja, ez nem mindig van így egyébként, most van egy kis hangja, de akkor ezt már így is hagyom, és jó magason hagyom a hőmérsékletet. Ugye ezt már az egyik videómban mutattam, egyébként be fogom ide linkelni nektek, tehát amikor megnéztük, hogy mi mennyit fogyaszt a lakásban. Ezt már mutattam, hogy ez azért nagyon jó, azért szeretem, mert ezen a wattot is lehet nézni, vagy pedig a fokot, tehát most 180 fok, vagy 1600 watt. És én a wattot szeretem használni, akkor tudom, hogy nagyjából mennyit fogyaszt a készülék. Úgyhogy, ahogy látjátok, lejjebb vettem, és már is itt a vizet direkt hagytam benne. Ezzel azt akarom megmutatni nektek, hogy ugye mosogatás után ezt az acél, tehát hogy hogyan kell az acél, ez ugye egy acél serpenyő, az acél serpenyőt, meg általában az acél cuccokat hogyan kell használni, ez plusz egy kis bónusz nektek, mert nem mindenki tudja, hogy hogyan nem fognak letapadni benne a dolgok. Az acél serpenyőt úgy kell használni, hogy magát a serpenyőt először felforrósítjuk, minden nélkül. Na most azért tettem bele vizet, egyrészt, hogy lássátok, egyrészt látjuk mindannyian, hogy mikor forrósodik föl teljesen, másrészt pedig, hogy lássátok azt, hogy mosogatás után gyakorlatilag el sem kell törölgetni, hanem egész egyszerűen úgy, ahogy van vízzel együtt felrakod, és akkor amíg el nem párolog a víz róla, mert ugye ez célszerűen el kell, hogy párologjon, hiszen akkor, ha ez nem történik meg, akkor az olaj is ugye ki fog csapódni, meg stb. Az nem szereti a vizet. Másrészt pedig ugye így tudod ellenőrizni, hogy szépen felforrósodik mindenhol rendesen. Jó? Itt lehet egy kicsit megcsülni, mondjuk 1200 wattot szoktam használni. Én olyan fokot nem nagyon várítok, én egyáltalán használom a Celsius fokos beállítás rajta. Pár úgy szokta használni egyébként, ő meg a wattot nem nagyon szereti, tehát ő abban nem nagyon tudja, hogy most akkor hogy van. Ki mit szokott meg, ugye nyilvánvalóan, itt még látjuk, hogy van rajta víz, felforrósítjuk ugye az acélserpenyőt. Ilyenkor már ezt a készpróbát, ezt már nem javaslom senkinek, ugyanis oké, hogy nem forrósítja föl maga a főzőlap az üveget, de az edény, mivel a dolgok kölcsönhatásban vannak, ugye az edényt felforrósítja az indukció, ugyebár, az edény pedig, a forró edény pedig az üveglapot. Tehát itt már ezt a kéztesztet nem csináljuk meg, itt már nem fogom mutogatni, ám bátor, itt ilyen. Látjátok? Tehát ez az érdekes benne, ez a klassz ebbe a dologba, hogy nyugodtan mellé lehet pakolni bármit gyakorlatilag, ezért tettem ezt is ide, hogy lássátok ezzel demonstrálva, nyugodtan oda lehet mellé készíteni a cuccot, mert hogy egész egyszerűen ott nem forrósodik, meg amúgy sincs ez ugye bekapcsolva sem, de ha bekapcsolnám is, egész nyugodtan be lehet kapcsolni, nem történik semmi extra, és akkor gyakorlatilag mondjuk 1300 wattot tudom állítani, már jelzi is, hogy nincs rajta semmi, és egy idő után, hogyha sokáig elrolozik, nyilván ki is fog kapcsolni. Felforrósodott, amint látjátok, semennyi víz nem marad benne, felforrósodott az acél serpenyőnk, mehet bele az olaj, mi olajjal főzünk, lehet, hogy egy picit sok is lett,
de most elég sok a hagyma is. Sima pörköltöt fogunk készíteni, ez most arra elég, hogy demonstráljuk itt a képességét a dolgoknak. Acéldényre megint kitérve, felforrósodott acéldénybe felforrósítod az olajat is. Tehát megvárod, amíg az olaj is felforrósodik, nagyon fontos. Mindenre a kis hókusz-pókuszra azért van szükség, mert mintha amúgy nem lehetne benne sütni. Amúgy is lehet, csak ha azt akarod, hogy ne ragadjanak a dolgok, akkor ezt így kell csinálni. Tehát felforrósítod az edényt, felforrósítod az olajat, akár felített kézzel is érzed, hogy már forró az olaj, de elkezded érezni az illatát is, mint a lángos sütőnél. Úgyhogy ezt nem lehet eltéveszteni. Nyilván azt ne várd meg, hogy elkezdjen, tehát vissza kell venni, tehát hogy elkezdjen füstölni, mert van az a szint, ugye főleg mivel nem valódi napraforgó olajokat kapsz, hanem lepceolajat gyakorlatilag a boltokban, ez nehezebben viseli a hőt. Úgyhogy én 800 watt körül szoktam, általában például teflonban 800 watton csinálok nagyjából mindent. Ebben képzeljétek el, hogy 200 wattot tudok nyerni, közben belerakom gyorsan a hagymát. Igen, mert én is késtem. Ebben tudok 200 wattot nyerni, ugyanis ebben de nem az a cél, hogy megégessük a hagymát, ebben minden sokkal gyorsabban sül. Ugye itt még nem teszünk bele semmit, már üvegesedik is, mivel nagyon forró volt az olaj. Sokkal gyorsabban sül minden, már egy picit megkapta, nem baj. Ezzel gyakorlatilag nem sokára készen is leszünk ezzel a hagymával. Olyan jól sikerült itt eldumálnom közben az időt. Úgyhogy gyakorlatilag 600 watton vagyok, nézzétek meg, ugye? Már kicsi olaj ráment és így nehezebb egy picit, de 600 watton vagyok. Ugye mi a baj a törölgetéssel ilyenkor? Ugyebár érintőgombosak általában mindegyik ilyen cucc, mindegyik ilyen indukciós, figyeltek. Letörölném róla az olajat, most sikerült, de általában, látjátok, már vette is, már úgy érzékelte, hogy hozzáértem, úgyhogy ilyenkor előről gyorsan felprogramozzuk, visszatértünk 600 wattra, de ha le akarod menet közben törölni az olajat róla, akkor ezzel számolni kell. Le lehet lokkolni, tehát van rajta gyerekzár, le tudom lokkolni, és akkor hiába nyomkod bármit a gyerek vagy én, mondjuk kikapcsolni ki tudja, úgy látom. Oké, vissza föl kell először oldani a gyerekzárat, jól látom? Nem? Bekapcsol? Jó, oké. Tehát a kikapcsolás az működik ilyenkor is, jó? Tehát kikapcsol nyilvánvalóan ki lehet. Teljesen logikus, oké. No, tehát a gyerekzárral kell, hogyha le akarod törölni, de a kikapcsolás még így is véletlenül meg tudod nyomni. Tehát általában ilyenek ezek a modellek. Elmondtam az elején, meg megmutattam ugye, hogy erroros abban az esetben a történet. Tehát hibát kapsz abban az esetben, hogyha nincs rajta az edény, és nincs rajta olyan edény, ami mágnesezhető, és ki is kapcsol. Na, és akkor itt jön be megint az a képbe, hogy nagyon sokan azt gondolják mai napig, hogy az ő edényeik biztos úgyse mágnesezhetők, egyébként ezt egy mágnes segítségével nagyon könnyen ki tudod próbálni, és akkor azért nem is lesznek ilyen indukciósak, meg amúgy is az ördögjátékszerrel, hogy nem, mert azt szeretem, hogyha melegszik, azt akkor jó van, azt tudom kezelni. Hát ez ma már ugye nagy butaság, annál is inkább, mivel ma a kereskedelemben kapható összes edény gyakorlatilag 99,9%-a használható indukciós főzőlappal, indukciós dolgokkal. Ugye rá is van írva, sőt általában nem is ráírva van, hanem ikonokkal van jelölve. A probléma az, hogy ez nem szabványosított, ugye megfogyasztottuk közben itt a hagymát, ez nem szabványosított történet, hanem sajnos össze-vissza ikonok vannak, neked kell rájönni, hogy melyik az indukció, ha nincs ráírva külön, akkor neked kell rájönni, hogy melyik érő az indukciót, de mondom, meg lehet nyugodni, 99,9%-a ma már olyan az edényeknek, akár ipari felhasználásra, akár otthoni felhasználásra, hogy nyugodtan lehet használni indukciós főzőlappal, úgyhogy ezzel problémát szerintem nem lesz. Jó, úgyhogy hagymát azt nagyjából megfonyasztottuk. Ugye a hagymának a szerepe az, hogy közben egy kis főzőske is legyen. A hagymának az a szerepe, ugye, hogyha rátesszük a húst, akkor gyakorlatilag kihozza belőle a levet, tehát magyarul minél több hagymát teszel alá, annál szaftosabb lesz a pörköltöd, viszont túl sokat sem érdemes, mert ugye egyrészt elviszi az ízét, másrészt én például nem szeretem azt, hogyha benne van nagyon a hagyma, azért is vágtam ilyen viszonylag kis kockákra, hogy ez majd szétfolyjon benne. Aki úgy szereti, hogy ő szereti a serceg a fogak között, akkor nyilván rusztikusabbra is vághatja. No, de a lényeg az, hogy minél több hagyma, annál több a szaft, és ugye picit itt most már megemeljük a hőt, megmondom miért. Ugye azért, mert hamarosan belekerül a hús. Itt még ugye a hagymára semmit nem teszünk,
tehát nem teszünk semmilyen sót vagy ízesítőt, már csak azért sem, mert hogyha sót tennék most rá, az összes létező vizet kikapná a hagymából, ami nem célszerű, tehát azt nem szeretnénk, ha ez történne. És akkor hamarosan bele fog kerülni a húsi. No, készen is van a hagymánk, akkor belekerül szépen a húsunk. Ezt igazából jó alaposan le kell csurgatni, ne legyen vizes, mert annál tovább fog sülni. 1, 2. Mi a célunk most? Az a célunk, hogy kapjon egy kis pörköt a húsnak a külső része. Tehát azért mondtam, hogy magasabb hőmérsékletre, akár 1000 wattra is én fölveszem most ezt a főzőlapot. Minél gyorsabban belelapátoljuk, és hát természetesen lecsurgatjuk, amennyire tőlünk telik, bár ez már le lett elvileg csurgatva, előkészítettem valamilyen szinten. Tehát a lényeg az, hogy itt minél gyorsabban igyekszünk egy kis pörköt adni a húsnak a felszínének, mégpedig azért, hogy lezárja a kockákat, tehát lezárja a húsinkat, és benne maradjanak az ízanyagok a húsba. Van, aki itt már tesz rá sót, mi egymást, hát lelketek rajta. Egyet viszont mindenképpen meg kell jegyezni, hogy ebben a fázisban a piros paprikát felejtsétek el, mert hogyha hát van, aki ráteszi, mert ő égetten szereti, tehát ő szereti, ha égett íz van az ételben. Ízlésekkel nem vitatkozunk, tehát ha ő így szereti, akkor ettől legyen boldog. Semmi probléma, ez az ég egyet a világon nincsen. Viszont ugye az a hivatalos álláspont, hogy ilyenkor nem rakjuk még bele a piros paprikát, még mindig kevés, itt jó sok hő kell, most 1400 wattra vettem föl, ez már lehet, hogy kicsit sok lesz, de ugye már pici levet elkezdett engedni a húsink, ami nagyon jó, így nem fog megégni a hagyma a magasabb hőfoktól. Látjátok? Itt keletkezik rajta már a picit megkapta a külső rétegét a húsinak. Ez nagyon jó. Próbáljuk úgy keverni, hogy ahol még nincs ilyen, ott legyen. És akkor amikor már az összes húsunk majd így fog kinézni, na akkor jöhet a tulajdonképpeni főzés, tehát akkor fog rákerülni a vizenyő. Ugye itt már az olajat fel is szívta a cucc, tehát ott tartunk, hogy az olaj az föl lett szívva. Nem véletlenül kevergetem, egyébként nagy hőfokon vagyunk, nem cél, hogy az ilyenkor is meg tudja kapni, attól, hogy nem ragad le, ugye, mert felforrósítottuk az edényt, ettől függetlenül meg tudja kapni, csak mivel nagyon sok a hús, így nehezebben sül, látjátok, tehát azért egy picit most már megállok vele, most már picit nagyjából annyira elegyengedtem, hogy tehát mindenhol érje most már a hő rendesen. Lényeg az, hogy addig csináljuk ezt a fázist, ameddig mindegyik húsinknak megszűnik ez a pirosság. Látjátok, még itt is van nyers, teljesen nyers, de egyébként, ha folyton csak kavarjátok, előbb-utóbb, higgyétek el, meg fog mindegyiknek sülni az oldala szépen. Úgyhogy ez a jó pörköltnek a lényege, hogy ilyenkor, én még ilyenkor mondom, sózni sem szoktam, mert a sózod, az aztán az fogja, és aztán összes vizet, azt ugye, nyilván só, az a vizet szedi kifelé mindenből, tehát gyakorlatilag az összes vizet kiszeded a húsból, és ezzel a szaftokat is. Tehát itt ebben a fázisban én azt javaslom, senki ne fűszerezzen. Egész egyszerűen pörköljétek meg a húsnak a külső rétegét, és akkor rendben lesz. Azt már most látom, hogy ugye mivel nagyon sok a húsi és alacsony az edény, a vizet azt majd úgy kell ráönteni, hogy ellepje az egészet, tehát az a jó, és én azt kísérleteztem ki, lehet, hogy főző műsorokban is elmondják, nem tudom, én még ezt így nem hallottam, hogy soha nem szabad utántölteni. Tehát én azt kísérleteztem ki, volt egy időszak, amikor nagyon sokat kellett főznöm, mindegy. A lényeg az, hogy mindig az volt a jó, hogyha annyit tettem rá, hogy éppen ellepte, annyi vizet, egyébként bolonyait csináltam a legtöbbször, rettenetes mennyiségben éltem során, a húsra mindig annyi vizet tettem, hogy ellepte, és akkor utána nem töltöttem újra.
hanem egész addig főztem, amíg pont jó nem lett a hús, ugye nyilván kóstolni kell meg, mit tudom én, tehát oda kell nyilván figyelni, egyébként most már lassan jó lesz a húsim, meg kezd a rózsaszínesség teljesen megszűnni, és akkor a legjobb ízű pörköltöt, bolonyait, bármit, milánóit, bármit csinálsz, azt így tudod elérni, hogyha nem töltöd után. Ugye, ha után töltöd, abban a pillanatban veszít az ízéből, és az a víz, az már nem főtt annyit, mint a többi víz. Ez nagyon fontos. Borzasztó fontos. Ez hülyeségnek tűnhet, vagy nem tudom, butaságnak tűnhet valaki számára, de higgyétek el, hogy ez így van. Hogy el fogja venni az ízét, nem olyan lesz az íze, nem lesz tökéletes. Akkor lesz tökéletes, ha pont ellepi, és csak addig sütöd, csak addig főzöd, sütöd, amíg az addig le nem megy, hogy meg nem sül a hús. És te, amikor pont jó az húsodnak az állama, már megsült, megfőtt, akkor lehet azt csinálni, hogy tulajdonképpen lehet azt, hogy befejezni ott a főzést, és nem után töltögetni, meg jaj, még nem lett jó, meg stb. Az jó lesz. Tehát akkor elrontottál valamit, akkor túl magas hőfokon vagy, mint most én egyébként, tehát most már elég volt az 1400 fokból, hiszen csak levet engedett a hús, ugye, hát itt két iskola van innentől. Tehát ennél a fázisnál az egyik iskola, hogy teljesen el kell róla a húslevet, teljesen el kell redukálni, talán úgy mondják a főzésben, nem akarok itt okoskodni, nem vagyok szakács, de talán úgy mondják, hogy ugye teljesen így főzd el a vizet a levet róla, sikerül megint összekennem magam, tehát teljesen tűnjön el róla a lé, és akkor tulajdonképpen utána töltött föl vízzel. Na most, hogyha rajta, tehát ez azért a húsnak a saját leve, tehát azért abban egyezünk meg, hogy ennél jobb nincs. Tehát ez finom. Az ízanyagok benne maradnak akkor is, hiszen csak a víz párolog el, ám bátor azzal is valószínűleg azért némi ízanyag eljön, nyilván. De ettől függetlenül én azt mondom, hogy én itt már nyugodtan feltöltöm. Tehát amikor már, itt egy a lényeg, hogy az összes húsunk nagyjából azért most már úgy néz ki, hogy meg lett pörkölve, kívülről, pörkölt, ugye, nem hiába hívják pörköltnek, meg lett pörkölve kívülről, úgyhogy most már szerintem okésak leszünk, úgyhogy megy rá mindjárt a vizecske. Na most a feltöntendő víz tekintetében, ezt közben lejjebb veszem egy kicsit, feltöntendő víz tekintetében szintén két iskola van, aki egyszerűen csak normál hideg csapvizet ad hozzá. Mi a következménye? Eláll a főlés a cuccnak teljesen, és előről föl kell fornia, előről föl kell melegednie. Ha pedig meleg vizet adsz hozzá, akkor ugye nem áll el annyira a főlése, és még valamit tudnod kell, ez kiszámoltathatod ChatGPT-vel, akármi vagy, hogy te jó, nem tudom, nagyon otthon vagy a témában, akkor kiszámoltatod, hogy X mennyiségű melegvizet, ha kiengedsz a csapból, jó melegvizet, és azt forralod föl bizonyos hőfokra, sokkal olcsóbb, mint hogyha árammal hideg vízből állítod elő ugyanazt a mennyiségű melegvizet, úgyhogy melegvízzel főzzetek, ezt javaslom mindenkinek, tehát én is ennek megfelelően melegvizet engedek hozzá. No, még teszek hozzá, mert ugye amúgy is mondtam, hogy nagyon alacsony az edény, úgyhogy el kell, hogy lepje. Úgy. És ugye van még egy probléma, itt gondba leszek, nagyon-nagyon alacsony hőfokon kell majd főznöm tulajdonképp, mert hogy nincs fedőm erre, hát lehet, hogy van, nézzük, van egy nagy fedőm, azt majd lehet, hogy rárakom, mert hogy fedő kell innentől kezdve rá, de mielőtt bármit csinálnánk és elfelejtenénk, nyilvánvalóan először be kell fűszerezni, tehát ebben a fázisban már az összes létező fűszer mehet rá. Ugye mi alapvető fűszereket szoktunk használni, ételízesítő, só, bors, ételízesítőből nem hagyományos sózott ételízesítőt használunk, hanem tulajdonképpen szárított zöldséget, tehát gyakorlatilag sómenteset használunk, mert hogy mi nem használunk, főleg jódozott sót nem használunk, mert katasztrófa. Nyilván akinek kell, mert jód hiánya van, annak nem probléma, de akinek viszont jód túltegés, vagy gondot okoz neki túl sok jód, nem szokott erre figyelni, ne vegyetek jódozott sót, ha csak nem muszáj, tehát egészségügyileg nagyon nincs rendben. Tehát igazából abban általában jódozott asztali sót raknak, mi tengeri sót használunk, igyekszünk jó minőségűt használni, és ugye a finomított só sem jó, mert a finomítást azzal ellentétben, mint sokan hiszik, nem őrléssel csinálják,
hanem sajnos, vagy nem sajnos, vegyszerrel, mert egy ekkora mennyiségben őrléssel nem tudom, nem lenne olyan, nem tudom, lehet, hogy drágább lenne, vagy többe kerül nekik, nem tudom, de vegyszerrel állítják elő, úgyhogy nem, hanem nagyszerű tengeri só kell, amit aztán beleőrölsz őrlővel, te magad a cuccba. Hát ugye ebből itt nekem jó sok kell, egyrészt én eléggé sós vagyok, de ugye arra vigyázni kell, hogy ne sózd el az ételt, mert ha elsószol, akkor cseszeted, azt már maximum egy kis tejföllel lehet ki hozni valahogy, ha viszont kevesebbet raksz bele, azt még nyugodtan lehet pótolni utólag evésnél is. Itt is egyébként az az elv például a borsnál nálam, és ez egy nagyon érdekes, nagyon sokan nem tudják, hogy csak fehér borsot használok ilyenekhez, tehát ilyen pörikhez. Azt sokan nem tudják, itt megint csak, hogy most mennyi kéne, és akkor utólag kell nekem ugyanaz, mint a víznél. Amennyi elfedi, véknyan. Véknyan szórom rá, és kész. Ennyi. Amennyi elfedi. Ugyanaz a történet, mint a víznél. Pont annyit tettem rá, amennyi még elfedi. Úgyhogy így néz ki a történet most. És akkor kell még rá ugye piros paprika. Szintén, amennyi elfedi. Annyit kell. Tehát nem kell nagyon gondolkodni a mennyiségeken. Amennyiben ezt a metódust használod, hogy amennyi elfedi, vékonyan, nem is biztos, hogy lesz ebbe a tartóba már ennyi. Úgyhogy ez már így becsapott minket, mert ez már nem biztos, hogy kiadja. Na jó, mindegy. Ugye mivel ez egy sima pörkölt lesz, itt azért nem kell fukarkodni a paprikával, mert ez fogja megadni úgymond a salágyborsát a dolognak. Tehát ez nem egy paradicsomos vagy egyéb ilyen cucc lesz most kivételesen. Nem tudom, miért nem akar belőle kijönni. Kicsit szerintem össze van tapadva a cucc. Na, így már kicsit jobb. Párás itt a levegő a konyhába, és megadta magát. Jó, mindegy, ez most egyelőre elég, majd legfeljebb ezt is utólag lehet pótolni, tehát ezek mind olyan dolgok, amiket utólag lehet belerakni, úgyhogy itt tart most a projekt, erre kerül egy fedő, mindenképpen kell rá fedő, főleg ha ilyen nagy húsok vannak, hogy puhuljon, és én a lassú tűznek idézőjelben, óriási idézőjelben tévedjen indukciós főzőnél, annak vagyok a híve, úgyhogy ez csak szépen lassan, finoman, minél tovább, kislángon úgymond. És ez tényleg így megmaradt a régen, amikor még gázzal főzött mindenki, vagy nem tudom, hogy tűzön sütötték a dolgokat, tehát úgymond alacsony lángon, kislángon kell ezt még csinálgatni, és inkább tovább csinálódjon, úgymond, mint mind ezek a nagyszülők nyelvezetei, tehát ezek vannak benne, tehát inkább tovább készüljön, mint hogy túl hamar elpároljon róla a lé, vagy ilyesmi, és aztán utána ízetlen rossz lesz. Így lesz a legjobb ízű pörköltünk, majd meglátjátok. Remélem nem hagytam ki belőle semmit, tényleg az alapok, ja, de kihagytam az ételízesítőt, látjátok? Még jó, hogy átgondoltam. Szintén ugyanúgy, amennyi elfedi finoman, úgyhogy mindenhová szórunk, így, és kész. És nem is kell innentől kezdve ezzel különösebben foglalkozni. Úgyhogy ilyen lesz, ez is látjátok, gyönyörű szint adott neki, hogy most már nagyon jól nézünk ki. No, ráteszem a fedőt mindjárt, és akkor jövünk vissza, amikor már kicsit csinálódott a történet. Addig szavaztok. Na, srácok, az van, hogy 3-4 órája készül durván az ételünk. 600 watton, végig 600 watton, én nem nyúltam hozzá, tehát ez így volt beállítva végig 600 wattra. Késznek minősítem, tehát levettem a fedőt, az történt, kicsit hamarabb már le kellett volna, mert érdemes a vége előtt már, tehát olyan fél órával utána, hogy elkezdted csinálni, hogyha tehát elkezdted már, tehát ha rátetted a vizet, 600 watton durván ilyen fél óra múlva azért már le kell venni a fedőt, el kell redukálni szépen ezt a levet, ugye, csökkenteni kell a lémennyiséget, hogy a pörköltünk pörköltösebb legyen, mert jelenleg levest készítettünk egyelőre. De ilyenkor van az, hogy feljebb vesszük, most 1000-re veszem, lehet, hogy 800-re elég lett volna, és iszonyatosan elkezdem redukálni. Most már ki lehetett venni belőle a kóstolt, megkóstoltam. Ugye ilyenkor fogod a legnagyobb húst, a legnagyobbat, ugye? Mert azt is meg akarod nézni, hogy megfőtte már, vagy készen már megsülte már az ételed. Ilyen esetben főtt. Tehát a lényeg az, hogy megkóstolod a legnagyobb húst,
és megnézed a húsnak az ízét, és veszel ki mindenképp a léből is, és a lének az ízét is megkóstolod, hogy mennyire lehet sós, vagy esetleg mi hiányzik belőle, milyen fűszer kell még, stb. Ugye nagyon sápadt lett a történet, itt az van, hogy nem tettem még valamennyi paprikát, ami az üvegben volt, azt beleraktam, de igazából nem találom a paprikát, nem tudom, hogy hol van. Még én bűjócskán raknék bele, hogy paprikás legyen a pörkölt. Egyéb iránt azt hadd mondjam el, hogy én nagyon jól tudom, hogy most sokan felsziszentek itt, vagy amikor látták, hogy hogyan készítem meg, stb. Ez a legalapabb pörkölt gyakorlatilag, ami létezik. Tehát nyilvánvalóan ez lehet még nyugodtan paprikát, és tévépaprikát belerakni, mit tudom, pritaminpa, aki mit szeret, még lehet paradicsomot, lehet, az nagyon jó ízt ad neki. Tehát lehet paradicsomot is bele, sőt, szoktunk is beletenni egyébként paradicsomot. Én most nem cicóztam ezzel a történettel, de nyugodtan még ebben a fázisban is nyugodtan, amikor már edukálsz, akkor is hozzá lehet adni, mert az nagyon gyorsan megföl, és ugye az ízét már ugye nem fogja a húsba beleadni, de magában a szavban még benne lesz az íze, de nyugodtan hozzá lehet adni, úgyhogy én annyira paprikát nem forszírozom, de nincs vele bajom, hogyha benne van, megeszem, nem probléma. Még nem tudom, még hagymát esetleg, vagy nem tudom ki, hogy szereti a pörköltöt, de a lényeg az, hogy ezt nyugodtan lehet gazdagítani. Tehát ez most egy alaptörténet, jó? Tehát ez egy alappörkölt mindenképpen. De és akkor az van, hogy ugye amikor levettem, tehát alapvetően úgy szoktam csinálni, most ugye a videó miatt, meg én dolgozok is közben, jönnek-mennek itt az emberek, tehát a lényeg az, hogy amikor már levettem volna a fedőt eredetileg, mikor fél órával azután, hogy leteszem a vizet, tehát gyakorlatilag 3-4 távnál, akkor már nyugodtan oda lehet tenni, fölni a tésztát, vagy amit, hát nyilván ez most tésztával készül, mivel én tudom, hogy ez egy speciális tészta, ennek fél óra kell, hogy ez megfolyjon, ezért ezt nyugodtan oda lehet tenni mellé, ugye, mert hogy ez két főzőlapos ez az indukciós történet, hogy nyugodtan oda lehet tenni mellé, és akkor gyakorlatilag szinte mire elkészül a pörköltünk, addigra a tészta is elkészül, tehát innentől kezdve, meg ugye most itt az is gond, hogy ugye itt most nem tudjuk a párát elvezetni sehová, mert be kell legyen zárva az ablak, így nagyon-nagyon párásodna, hogyha most itt a tésztát megcsinálnám, úgyhogy ezt majd külön fogom megcsinálni, miután ezt kikapcsoltam, de ez a tészta, amit én használok, ez ilyen szénhidrát csökkentett tészta, ennek konkrétan pontosan 30 perc a főzési ideje, és hát durván egy ilyen 800 voltra visszavéve, tehát forrás után visszavéve 800 voltra, és kifejezetten ajánlatos ehhez is meleg vizet tenni, engedni a fazékba egyéb iránt, csak mondom. Úgyhogy gyakorlatilag ezzel akkor így el is készült a sztori, ezt még itten elredukálgatom magamnak, úgyhogy remélem sikerült a kedvet meghoznom ahhoz mindenkinek, hogy nyugodtan használtok, aki egyébként is árammal főz, de aki nem is. Annak is nagyon-nagyon tudom ajánlani az indukciós főzőlapot egyébként. Mi gázról álltunk át, tehát itt a probléma az a gázzal egy panelben, hogy ugye a rengeteg egyéb probléma mellett, jó, annyi jót tudok róla elmondani, hogy olcsó, kész. Minden más rossz. Minden más rossz. Rossz rajta főzni, a gázsütők kritikán aluljak, amit abba tudsz sütni, katasztrofális, semmit nem tudsz normálisan megsütni benne. Ugye ami a legnagyobb gond, hogy iszonyatosan büdös. Tehát olyan szag van a lakásban, tehát ugye a nyílt lángnak a használata az szörnyű. És onnantól kezdve, hogy azt mi abba hagytuk a használatát, onnantól kezdve van itt egy normálisabb, otthonosabb környezet, árammal főzünk, és láthatóan egy kultúráltabb minden, a konyhánk is minden normálisabban tud kinézni, mert a gáznak a használatával mindenféle, nem tudom mik történnek, de olyan iszonyatos büdös van az egész lakásban tőle, hogy ez valami szörnyű. És én erre allergiás vagyok az ilyen jellegű szagokra, úgyhogy innentől kezdve a gáznak mennie kellett. Úgyhogy ezt szüneteltetjük úgymond, a gázszolgáltatást, és csak és kizárólag árammal főzünk. Nem főzünk minden nap, tehát mi megengedhetjük magunknak azt, hála az égnek, hogy egy héten mondjuk a 2-3-szor főzünk, akkor az, bár hát nyilván kisebb dolgokat minden nap, mit tudom én, van itt ilyen légkőkeveréses cucc, meg mit tudom, ezért kisebb dolgokat azok előfordul, hogy minden nap itt a csajok csinálgatják, de igazából nagyobb főzés az csak, mit tudom én, 2 van egy héten, és ez bőven elegendő nekünk, és azt pedig árammal szeretnénk
megejteni. Úgyhogy ez az indukciós történet, ez egy jól karbantartható, tisztán tartható, ugye látható, hogy üveglap van, tisztán tartható, könnyen kezelhető megoldás, biztonságos is a maga nevében, ahogy mondtam, ugye gyakorlatilag, ha nincs rajta edény, akkor hibát jelez, be sem kapcsol, és aztán kikapcsol, és ez mindegyik ilyen egyébként, tehát nem is nagyon kerülhet forgalomba olyan, ami nem ilyen. Van rajta gyerekzár arra az esetre, hogyha a gyerek nagyon szeret itt de hát ugye a gyerek eleve a forró, tehát a konyhában a gyereknek nincs úgy helye, hogy itt a forró ételhez hozzáférjen, mert magára rántja, az sokkal nagyobb baj, mint hogyha kapcsolgatja a sütőt. Úgyhogy igazából biztonságos megoldásnak mondható, és egy nagyon-nagyon jól használható dolog. Némileg szívfájdalmam, hogy ilyen dupla, ez érdekes módon valami oknál fogva nem kapható már annyira, hanem ezek a szimplák vannak, de semmi gond, akkor vegyél két szimplát, hogyha neked szükséged van arra, hogy két helyen csinálj egyszerre, vagy süsséfőzzél egyszerre, mert ahogy mondtam, itt például nagyon kellemes az, hogy mire elkészül a pörköltöd, addigra kész tudsz lenni a tésztával. Tök király. Úgyhogy ugye simán tudja, ezt már elmondtam egyébként az előző videóban is, amikor a fogyasztás tekintetében végignéztük itt a cuccokat, és akkor beszéltem a főzőlapról is, hogy ez itt 1600 wattot tud maximum, ez pedig 1300 wattot. Ez nem úgy értendő, hogy 2900 wattos az egész történet, hanem ez ilyen hőleadásnak felel meg, tehát hő, mit tudom én mi ez pontosan, de a lényeg az, hogy tehát hasonló, mint a klímánál, ott is ugye a 2,5 kW-os klíma az nem 2500 wattot fogyaszt, hanem mondjuk durván egy ilyen 900 wattot maximum, és akkor a 3,5 kW-os klíma az meg mondjuk 1,7 kW-ot fogyaszt maximum, tehát 1700 wattot maximum, tehát itt is erről van szó, ez durván szem 2200-2300 wattot fogyaszt maximum, hogyha minden megy fullon. Tehát nem kell ettől megijedni, simán egyszer áramba dugós 220 voltos a történet, semmiféle ipari áram, meg semmi extra nem kell hozzá, meg nem kell az, hogy beépíthető legyen, mert ugye itt sincs beépítve, mint látjátok, és egész egyszerűen bedugod az áramba, és működik. Tehát nem kell ettől félni, hogy esetleg ilyen probléma van, és ráadásul még ennek, hogyha nem építed be, az az előnye is megvan, ugye a panel konyhák elég kicsikék, fogod, egyszer, amikor kész, végezte a főzéssel, letakarítod és elrakod. És amikor nem kell, akkor itt tök nagy helyed marad a pulton. Nagyon jó. Mi mondjuk nem használjuk erre, mert van annyi helyünk, amennyi kell, de hogyha valakinek ez egyébként előny, akkor pláne használja, azt tudom mondani, az indukciós főzőlapokat, mert egy tisztább, szárazabb, biztonságosabb érzés. Jó? Úgyhogy ez volt a mai főzőske, kis tech bemutatóval együtt, srácok. Hogy hamarosan úgy látom, hogy lehetek is. Szevasztok! Jaj, nagyon fontos még! Először is lájkoljátok a videót, ha tetszett. Írjátok le kommentbe, hogyha csináljunk még ilyet, mert ugye még lehet főzőskézni itt egész sok mindent. Bár az már nem tech bemutató lesz, nem tudom. Tudjátok mit? Egy csomó tech cucc van a konyhában. Kíváncsiak vagytok erre például a kávéfőzőtől kezdve, egy csomó mindent be lehet hasonlóképpen mutatni, ahogy mondtam, a hőlékkeveréses cuccokat, stb. Csináljunk-e még ilyet, írjátok le kommentben, illetve fogtok-e ezek után használni indukciós főzőlapot, illetve ha használtok, akkor írjátok le, hogy mik a tapasztalataitok ezzel nektek. Esetleg a negatív tulajdonságait, meg szintén szóval, én sok negatív tulajdonságát nem tudom megemlíteni, én nem is mondtam szerintem semmi olyan negatívat, úgyhogy mindenképpen írjátok ezt le, hogy ti esetleg meg tudtok-e valami negatív tulajdonságot említeni, hogy jó, igen, oké, de ez is az a probléma van vele, illetve mondom, tudtam-e valakinek kedvet csinálni ahhoz, hogy ezek után kipróbálja és megpróbálja indukciós főzőlapot használni. Különösen, ha gáz helyett, azt nagyon-nagyon tudom javasolni, mert sokkal jobb érzés lesz a lakásotokban létezni, és Isten igazából, ha csak kétszer főztök egy héten például, akkor nem fogja nagyon megérezni a családi költségvetés ezt a történetet, mert azzal szoktak még jövőt, hogy árammal főzni, az iszonyatosan drága. Nem így van. Nem így van, biztos drágább valószínűleg egyébként, mint a gáz, azt kell mérlegelni, hogy megéri-e. És nekünk ehhez, hogy ilyen környezetben lehetünk, a gázhoz képest, iszonyatosan megéri. Nekem bármelyik megérne, megmondom őszintén. Tehát én úgy vagyok vele, hogy ez nagyon fontos ahhoz, hogy otthonosabb környezeted legyen, hogy abban élhess. Na, most már tényleg búcsúzom, túl sok a duma. Szavaztok!